Mielőtt belevágnánk ebbe a videóba, tartsunk egy egyperces gyászszünetet a hajam miatt. Ez a max, amit ma ki tudtam hozni belőle. Hashtag Bad Hair Day. Sziasztok! A mai videóban ismét adventi naptárat fogunk bontogatni, mégpedig az Yves Rocher gyönyörűséges adventi naptárát. Néhány héttel ezelőtt az Essence adventi naptárát nézhettétek meg, azt a videót beteszem föntre, illetve a videó alatti leírásba is. És mivel úgy vettem észre, hogy tetszett nektek ez a videó, így arra gondoltam, hogy ezt az Yves Rocher naptárat is kibontom. Így aki esetleg gondolkodik, hogy megvegye-e, annak talán segítség lesz ez a videó. Maradt még egyébként egy harmadik adventi naptáram is, az a L'Occitane adventi naptár, de azt megtartom decemberre, és azt rendes gyerek módjára decemberben naponta fogom kinyitogatni. Szerintem azt majd Insta story-ba fogom feltenni, hogy abban a naptárban mi van. Még mielőtt belevágnánk, nagyon örülnék neki, hogyha feliratkoznátok a csatornámra, hogyha még nem tettétek meg, illetve nyomjátok meg a feliratkozás gomb melletti kis csengőt is, ugyanis akkor mindig kaptok értesítést, hogyha új videót töltöttem fel. Ezen kívül kövessetek Instagramon és Facebookon is, valamennyi elérhetőségemet megtaláljátok a videó alatti leírásban, most pedig nézzük ezt a gyönyörűséges naptárat. Az van, hogy Vince felébredt, viszont, mint halljátok, viszont tök jól el van most, itt van a lábamnál, éppen játszik, úgyhogy megpróbálom felvenni ezt a videót. Ha ilyen furcsa zörgéseket, meg nyökögéseket, meg ilyesmiket hallottok, akkor az Vincétől jön. Lehet, hogy katasztrófába fog fulladni ez a videó. Az első megjegyzésem az ezzel a naptárral kapcsolatban, hogy nagyon tetszik, hogy nem úgy csinálták meg, hogy ilyen kis kinyitható ablakocskák vannak, hanem gyakorlatilag minden egyes nap egy külön kis dobozka, amit így ki lehet venni, és láthatjátok, hogy nagyon cuki minta van minden egyes kis dobozon. Tehát, hogyha esetleg valami nem tetszik, és úgy döntesz, hogy elajándékozod, akkor ez gyakorlatilag így, ahogy van, oda tudod adni valakinek, maximum rákötsz egy masnit. Ha nem haragszotok, akkor nem fogom így tartani végig a dobozt, hanem ide teszem az ölembe, mert attól félek, hogy egyszer csak kiborul az összes doboz, hogyha így fogom. Úgyhogy nézzük is akkor az egyest, ami, hát mondom, tényleg nagyon-nagyon cuki mintája van ezeknek a dobozkáknak. Ebben egy darab kimondhatatlan nevű parfüm minta van. Nézzétek meg, hogy mennyire cuki kis üvege van. Azt kell, hogy mondjam, hogy ez nem az én illatom, úgyhogy ezt biztos, hogy oda fogom ajándékozni valakinek. Jöhet a kettes. Ebben egy Nutri Repair Treatment sampon van. Nagyon száraz, károsodott hajra ajánlott, jojoba olaj van benne, és ilyen cuki kis utazó kiszerelésű. Nézzük akkor a hármast. Éjszakai krém. Nem. Ez nem krém, hanem ez valami hajápoló. Ez is nagyon száraz, illetve száraz hajra van, jojobaolajjal, szilikonmentes, színezékmentes, parabénmentes. Azt írják, hogy lefekvés előtt a száraz hajra kell felvinni, és nem kell kiöblíteni. A négyes dobozban, hűha, ez valami szemhéjpúder lesz. Igen, egy monoszemhéjpúder van. Szerintem nagyon-nagyon szép szín. Egy icipicit kemény a textúrája, de egészen jól pigmentált, szép fénye van. Nézzük akkor az ötös doboz hidratáló kézkrém árnikával. Van ugye ilyen növény, hogy árnika, ugye? Az illata egészen kellemes, és ez egy ilyen tök jó kis táskába dobhatós kézkrém, és Vince elkezdett zörögni valamivel, bocsi. Itt van a hatos. Ez egy szenzitív, vegetál, nyugtató micellás víz 2 az egyben, érzékeny bőrre, ezt én biztos, hogy ki fogom próbálni. Aztán a hetes dobozkában, mi ez az apróság, szenzitív vegetál nyugtató hidratálókrém, tehát a micellás vízhez passzoló hidratálókrém. Hol van a nyolcas? Hol van a nyolcas? Megvan. Nagyon cuki kis madárka van rajta. Ez egy ajakápoló, na ennek nagyon örülök. Szerintem az Yves Rocher-től nem próbáltam még ajakápolót, úgyhogy erre nagyon-nagyon kíváncsi vagyok. A 9-es dobozban egy zuhanyozó balzsam létezik? Igen. Ez egy ilyen nyugtató zuhanyzó balzsam. Se a vajjal, extra száraz bőrre. Jöhet a 10-es SOS Resistant Base Coat. Ez egy alaplak körmökre. Jöhet akkor a 11-es. Ha, valamiért sejtettem, hogy ebben is körömlak lesz. Ez egy ilyen tűzpiros árnyalat. Ez a 42-es árnyalat. A 12-es dobozkában, ez is
valami tubusos dolog. Lipid Replenishing Lotion, testápoló, mégpedig zabkivonattal, nagyon száraz bőrre, ásványolaj, színezék és parabénmentes. Pince annyira cuki itt a lábamnál, komolyan itt játszik. És hagyja, hogy videózzak, csak ne kiabáljam el. Na nézzük akkor a 13-as dobozt. Egy mini kis tusfürdő, energizáló tusfürdő, mandarinnal. Nagyon jó illata van, tényleg ilyen frissítő, energizáló illata van, úgyhogy ez nagyon tetszik. Nézzük akkor a 14-es dobozkát. Ez egy kétfázisú szemfesték lemosó, és szerintem nekem ilyen van nagy kiszerelésben. Úgy rémlik, hogy kaptam már ilyet az Yves Rocher-tól, de ennek nagyon-nagyon örülök, mert ilyen makacsabb, ragaszkodó szempillaspirálok eltávolításához nagyon jók ezek a kétfázisú szemfesték lemosók. Aztán jöhet a 15-ös. Ez egy Intense Shine Shampoo, vagyis egy intenzív fényt adó sampon, ami fakóhajra való. Nézzük a 16-os dobozt. Hú, ez megint egy körömlak, mégpedig egy ilyen bordó, egészen sötét bordó árnyalat, ez a 44-es árnyalat. Mondjuk, ha már belerakok még egy körömlakot, akkor valami teljesen más szint raktam volna be. Szóval volt egy piros, meg volt egy bordó. Én szerintem a bordó helyett inkább valami más tettem volna be. A 17-es dobozkában egy Testradir Botanical Scrub, amiben barack por van, gondolom barack mag por akar lenni. Édesem, mit csinálsz? Majd egy cuki vagy. Itt van a 18-as doboz, amin egy szarvas látható, és ebben egy mandula és narancsvirágos tusfürdő van. Te mit mondasz, Vince? Nekem annyira nem tetszik ennek az illata, de aztán lehet, hogy így most nagyon intenzív és zuhanyzás közben azért egy picit más. A 19-es dobozkában még egy körömlak, de ez egy ilyen csillámos, aranyszínű körömlak, ez a 94-es árnyalat. Na ez mondjuk egy ilyen karácsonyi vagy szilveszteri manikűrhöz tök jó. Nézzük akkor a 20-ast, hol vagy 20-as. December 20-án van egyébként a nővéremnek születésnapja. A 20-as dobozban megint egy sampon van, száraz hajra, zabkivonattal. A 21-es dobozban bourbon vaníliás tusfürdő. Imádom vaníliás cuccokat. Imádom, tényleg. Nagyon-nagyon jó illata van. Na, mindjárt a végére érünk. A 22-es dobozban megint egy ilyen kis 7,5 ml-es parfüm van. Na, hát ha ennek jobban fog tetszeni az illata. Ennek már jobban bejön az illata, még ez sem teljesen olyan parfüm, amit én szeretek. De. Ez tetszik. Ez tetszik, igen. Ez jó. Neked is tetszik, Vincu? Jöhet a 23-as doboz. Ez is szerintem szemhéjpúder lesz. Igen, mégpedig a 94-es árnyalat, ami egy ilyen arany szín. Ennek is egy icipicit kemény a textúrája. Vince is beleszól ebbe a videóba. Hát nem tudom, hogy mennyire látjátok. Annyira azért nem jó a pigmentáltsága, azt kell, hogy mondjam. Itt van. És akkor jöjjön az utolsó, a 24-es dobozka. Mindig ez a legizgibb, nem? Hogy az utolsóban mi van. Egy rúzs, mégpedig egy vörös rúzs az 56-os árnyalatban, és ez szatén finisű. Ennyire cuki, nem vagy dumát. Imádom. Hát azt kell mondanom, hogy gyönyörű ez a rúzs. Szóval már így kialakítása is nagyon szép. Szerintem gyönyörű. Egy kicsit ilyen kékes, tónusú, rózsaszínes piros, amit én nagyon-nagyon szeretek, és nagyon krémes a textúrája. Úgyhogy ennek nagyon örülök. Mindjárt végzek, édesem, jó? Igen, mindjárt végzek. Mindjárt mondhatom a végét? Ennyi lett volna az Yves Rocher adventi naptára.
Hát nagyon kíváncsi vagyok, hogy erről mit gondoltok, ugyanis az Essence Adventi naptárnál eléggé vegyes véleményeket írtatok, úgyhogy írjátok meg kommentben, hogy mit gondoltok erről az Adventi naptárról. Nekem tetszett igazából, hogy voltak benne sminkek, körömlapkok, hajápoló termékek, testápoló termékek. Ja, és parfüm is. És parfüm is volt benne kettő. Ennyi lett volna ez a mai videó, hogyha tetszett, akkor nagyon örülnék, hogyha nyomnátok rá egy lájkot. Találkozzunk következő alkalommal is. Legyen szép napotok! Sziasztok!